mindenkik, és na akkor második felvonás. Mi a második felvonás? Nos, üdv! Itt vagyunk a Superbox Siege Defense-ben, és megszerzük egy titánt, aki játszik vele. Már nem jövök. Na, ők is beköszönnek azt a Titánman, meg Jeep Pro. Nem tudom, minek élek. Nem tudom, mire készen állok a világban. De vannak barátaim, akikkel tudunk jönni. Mindjárt jövök. Na szóval, megyünk a Desert mapra. És ha lekörgettek Diego South Blade-ez, a középsőt a South Blade Woman-t. És akkor, ugye ez megvan, akkor elmenjünk arra, ha jól tudom. Menjünk. Uhiii. Mit írok? Úristen. Arra. Arra. És ha megvan a Subblade Titan, vagy a Subblade Woman. Láttátok, hogy laggoltam. Akkor vele ki tudjátok nyitni. És akkor bementek. Nem tudom, miért beszélek így, hülye vagyok. Bent vagytok, és mentegétek. Ezt kinyissátok. Akkor így beteleportálni, és itt vagyunk nekem. Tiszta sötétség, minden. Opszi, bocsánat, hogy csúnya beszéd. Ha betöltem a mapot, látnátok valamit, de itt felment, ez kicsit később, itt felmentek a létrán, és itt is utána át tudok ugrani. De könnyebb az, hogy nem, ez nem oda leugortak, és itt feljöttök. Itt egy Titan Charge Battery. Utána itt beültetek, itt egy gyerek, de velem beszélünk. Nem mentek erre, itt a kocsikhoz. És itt még egy Titan Charge Battery, 5 kell nekünk. Utána jöttök ide a limonádéhoz, és itt is felveszitek egyet. Ne nyomodj! Utána itt egy kulcs. Felveszitek. Futtok, mint az állat. Ebben később kell beszélni. Goodbye. Akkor itt van még egy gyerek, de elvesebben. Need a key to open. Kinyissátok, most belentettem. Utána ezek megvannak ott. Akkor itt fogom ezt. Itt egy fűrés. Seven megfogjátok. Ahol voltunk az először a létránál, mentek. És itt egy szóval mikor azt mondtam, hogy egy kicsit később ezt is felvezitek. És ennyi lenne. De még, és itt a Big Boy Titan Statue of Power. Ezeket berakjátok. Teljesítek. Utolsót, és akkor csinálok egy nagyon hülye táncot, és megvan a achievement is, egyre még a karakter, de 2 van. Tik, tik,
Én most azért választom ezt a mappot, mert tetszik. Ez a kezdő mapp. Mentek, telekörgettek, és itt az első. Itt van. Itt van, akit akartok. Na szóval, próbáljuk ki. A stompját. Jó. Ez mi? Én tudom. Ez a hátulja. Ez meg a kor, amit csinál. De ki fogjuk próbálni. És a hand. Tök jó. Várjál, mindjárt jövök. Elindítottam valamit. Szóval. G betű. Copy. És akkor megnézzük, hogyan győzzük le. Legyőztem. De még nem, nincs vége. Ből. Aztán már. Bam. Ből. Jó kicsit vagyunk. Jöhet a másod. Akarod színű. De unalmas ez. Ugye? Srác. Wow. A második majdnem a legkeményebb. A Titán. Az upgrade a Titán Blade. Wow. Na, próbáljuk ki. Amennyire csak tudjuk. Várjál. Dolgom. Hát a punchot amúgy sem használom, de az itt jó. Na, első. Félbevágni ezért. Ezt. Nem tudom, de nagyon csúfon beszél ez a gyerek. Második. Azt a jó édes, mekkora tompaszt. Ezt is vetem volna egy kardja. Csak hülyéskedek, én tudom. A második, az utolsó. Így, ez egy. Wow. Na, nézzük meg, hogyan. Ez mi? Még az ékednek. Nézzük meg ezt a hányosodot. Meg ezt. Amit kilövök a kezemből. Nézd meg hányat csöp ez a bomb. Jó ügyes. Ja, ez 2. Én is visszatem fogom próbálni ezt a kort. Hát ez mindjárt lesz, de hány letje van? Úristen! Nekem négy van. Tompa ott alatt a ízik vannak? De. Szóval lehet úgy érteni, hogy alatta vagyok akkor. Tök baró. Én tudom, szóval nem nézzetek. Csak most veszem ez a fülese. Jaj, de szép. De ennyi is lenne a videóból. Szóval
Iratkozzatok fel, nyomjatok egy lájkot, ha nem, akkor semmit. Én zombi gaming voltam. Addig is. Majd jövök holnap az új videóval. Bye bye.